Hogyan legyen a kertedben úgy málna, hogy ne fázzál rá? Mindenki imádja, de rettentő drága, hogyha a boltban vagy a piacon kell megvenni. Persze mindenki szeretne otthonra, de nem mindegy, hogy ülteted, mert egy óriási nagy szívás tud lenni. De hogy mire is gondolok? Hát na, mindjárt megmutatom. A kertben mindenhol elkezdett feljönni. Teljesen távol onnan, ahol ültetve volt, mindenhol jön. Jó, ha van otthon málna, de nagyon észnél kell lenni, hogy ültetjük, mert el tud szaporodni, legalább annyira utálatos, mint a bambusz. Ebben a szezonban legalább már 250 hajtást kitéptem a földből, de mindenhol ott van, a fű között, hátul a virágos kertben. Lassan már a magaságyásaimban fog feljönni. És bárhol leásuk a földbe, ott biztos, hogy a málnának a gyökere van. Szóval mutatom, hogy ha én újra kezdeném, akkor hogy ültetném el a málnát. Egy bazi nagy gödröt ásnék, és az egészet kibélelném oldalról, vízzáró lemezzel. Értem én, hogy műanyag, de a málnának semmi nem szab gátat. Ez talán gátat szabhat neki, bár lehet, hogy vaslemez kellene inkább, annál biztosabb, mintha nem teszünk semmit köré. Szerintem olyan 75 centi 1 méter mélységig, ha lemegyünk, akkor már meg lehet azt akadályozni, hogy oldalra elkezdjen a málna terjeszkedni. Ezáltal meg tudjuk azt akadályozni, hogy ne kezdjen el feljönni a fűben, az ágyásokban, sehol olyan helyen, ahol egyébként semmi keresnivalója, és mi nem is szeretnénk, hogy ott legyen. Jó, az mondjuk igaz, hogy ezek a málnák nagyon jól néznek ki, alaposan meglettek trágyázva, és tele vannak virággal, úgyhogy idén lesz folyton termőmálna, egyszer termőmálna, piros málna, aranymálna, mindenféle málna, mutatni fogom, hogy néznek ki. Nagyon jó érzés egyébként kimenni a kertbe és enni egy kis málnát frissen, de oda kell figyelni, hogy ültetünk, mert szívás.